No, szevasztok srácok, én Mark vagyok, és itt van velem Jumpy. Sziasztok! Ebben a videóban megpróbálunk vévezni és elvinni Wave 100-ig. Jumpy elindítja a partit. Hát srácok, iratkozzatok fel Markra. Na, itt is vagyunk. Igazából most igazából a Waves 200 az így easy meg lesz. Ja, persze, persze. Így Wave 200, az komoly. Azért látsokat azért tudunk. Hát, még szépet tudunk, de Mark, ne csinálj még látsokat. Majd csinálunk látsokat is. Ahogy én úgy foglak hívni, a Jump-ban. Csatornámat nevezhetnénk, de mindegy. Azért bagolás is belefér. És ott is Ne, rossz gombok vannak a speciális hangokat. Hát itt max a spatula. Mindegy, mert átállítom a gombokkal. Ezt direkt azért csináltam. Igen, tudjuk. Mark, de átállítom a gombokat. Az előbb nem azt csináltad? Hát nem. Oké. Yes, sir. És vagyunk. Újra. De én is megpróbálom a clutch-ot, mert nem vagyok béna. De bicsi, mennyi? És elrontja, és nem rontja el. Ott is van a clutch azért. És a clutch a Jumpinál is be... Hoppáré. Meg kell Na, csinálni. itt vagyok, csak elment a netem, de hogy is, ez csak jump bug, nem rontottam el, beadtam volna jump bug. Amúgy szerintem nem csak Wave-et, majd megyünk mást is Wave-en kívül. Hát én is úgy terveztem, de nem baj, mert Egy fan favorite-et nem megyünk. hát mehetünk, de maximum akkor, hogyha elviszük Wave-et van. Egy jump it, vagy Nem tudom, jump hány bug megy perces a... lesz ez a videó. Mennyi? Nem tudom, hány perces lesz ez a videó. Aj. Igen, csak mondom, hogy én vagyok a legszarabb a világon, meg ilyenek, de most azért most senkit nem érdekel. Figyelj, a ranked különbség az látszik. Hát igen, az igazi Jumpy, meg a fake Jumpy, az az én. Igen. Na, és egy clutch a fake Jumpy-tól, hogy beadja a fake De meg Jumpy. jump bug vagyok, mert egy csomószor kapunk jump bugot. Milyen SP, gyerekek. Jump-bugot úgy ki-SP-ztük, öcsém. Ki akar SP-t? Olyan SP-t kapod, szeme 2 állt. Én már így fogok átmenni a tüskéken. Aha. Majdnem. Easy clutch. De a Wave-ben csináljuk már meg ne SP-zel. Jó van, na. A videó koncepció az volt, hogy Wave 100, de én nem csak Wave 1000, A Wave 100 az csak max akkor jöhet össze, ha az egész videóban Wave-vezünk. Hát nem, mert Wave 100 az 11 perc. Az mi?
komoly, valamikor nem fogsz átjönni, de ott van olyan. Fú, jumpbug, most megjelentett. Középre clutch, meg ilyenek, meg ja. Nem, megy az azért az még megy. Dupla falas clutch. Na, gyere is. Na, hát. Ott is van a bug. De ezért is jó a jump bug név. Az pont átmegy. És... Az tökéletes. Hát azért ez nagyon easy. Amúgy itt nagyon unalmas még. Igen, egy kicsit. Én ezzel csinálok ilyeneket. Ez figyelj Jumpy-kör. Most Jumpy megoktatja a Jumpy-t. Jaj. Az szép fogalmazás. Bajban bok, azt hitted. Már harmadjára jön ez az akadály egymás után. Tök jó. Fél minden negyedjére. Jaj, ne! Véletlen volt. Jaj. Megoldod! Véletlen, ne! Jaj, ne! Ajj, azt te vagy! Isten! Aha. Ott a clutch! Jaj, de szép! Ott is van. Jaj, ne! Hát segítség, emberek! Hát segíts! Nagyon nehéz! Szia, uram! Jaj, megyek! Max, ha nem, akkor visszaklácsolok. Hát meg szép, hogy visszaklácsolsz, hát még én tanítottalak a klácsra. Jó, egy nap alatt megtanultam klácsolni. Középről. Igen. Is. Én itt most szórakozok, mert ez nagyon könnyű még. Na, de fiam, mindjárt megvesz az a V50. És hát még ezt kell... az alap az a V50. És még kell hozzá az V50-et. Ha kétszer megcsináljuk a V50-et, ez nem jó. Hát figyelj, megyek. Végül is annak számít. A fan favorite-be ezt nekem senki sem töri, én ott maga. Az! Én kívülről jobban szeretek menni. A fan favorite. Az konkrétan egy 3 körös team blogdas. Csak neked nem jó, mert nem tudsz használni speciálokat. Hát, tudom. A speciálos kit érdekel? Kláccsal lehozzuk. Igen, srácok, amúgy én nagyon noob vagyok, nekem csak a box van meg a spatula, ami jó, de hát még adok is szarok. Én nagyon noob vagyok, Konkrétan nekem ez az egy tanul. Ja, most nem mutatom a tanultokat, mivel nekem ez az egy tanultom van. Hát de már tanultsér. De a tanultsér van több tanultom is, csak a többit nem használom. Már tanultad, nem ér sem. Hát régen még jó volt, de most már... Az majdnem leestem. Hát csak majdnem. Csak majdnem. Mi a szó? Hát belebagoltál szépen. Hát ahogy kell. Én így megyek át. Ugye megvan a 60. Jaj, ne! Jaj, ne! Jaj, ne! Mindjárt meg fogsz halni. Kicsi vagyok. Aha, hát az most nem számít. Amúgy ez még nagyon unalmas az a baj. Ja, még itt nem olyan gyorsak. Hát ez csak a sima blogdos gyorsasága. Ami az se gyors. Hát 50-nél kezd amúgy nagyon begyorsulni. Mármint 50-nél lesz gyorsabb.
Hát gyorsabb, de majd tudod mikor lesz gyors? 300-nál, meg 200-nál. Igen. Konkrétan 800-nál Ja. pedig... Labi! Lamborghini. Lamborghini! Nyugi, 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 nyugi. Nyugi! Nyugi, nyugi, nyugi. Na tehát ez... Na, hát ez a vészszám. Hát persze, megvolt amúgy a 100 majdnem. Hát pont jó wave-del fejeztük be. Hát igen, itt voltak bajok a végszámokkal, de mindegy. Akkor menjünk fan favorite? Mi? Menjünk fan favorite, én azt mondom. Hát megyünk fan favorite, meg izé. Én meg is hívlak. Na, Majd RTS 2 videó, Mark. úgy RTS 2-zhetünk is. Jó, akkor a videó végén RTS 2. Hát nem a videó, az majd egy másik videó lesz. Ja, jó. Na, hol vagyunk? Mi ott vagyunk elől. Úristen, a kormánnyal akartam játszani. Hát azt mondjuk szép lenne. Mik ezek a hangok? Mik ezek a hangok? Mik ezek a hangok? Milyen hangok? Ez egy klácsi Jézusom! De mi van itt? Nice. Nyugi, Ó, nyugi. ne, eltűnt. A kisbaba eltűnt. Itt is van a klácsi. Ja, hogy itt nem is lehet itt nem lehet kiespézni az embereket. Az nem baj. Ó, de jó, kiesett az egyik csapattársunk, mert béna. Mi ez? Nyugi, Jó. beklatcsolom én. Ami mindent. Nice. Addig clutch versenyt tartok. De... Jaj, De ezt nem hiszem el. a Jumpy Buggy leesett. Nagyon... De úristen! Jó. Nyugi, ott van hátul. Szedlek. De jó! Le. Hamburger. Nem. Nyugi! Szedlek! De miért ezt a... Jó. Yes. Tovább is jutottunk. Ez easy volt. Hát... ja. De még egy team vlogdás. Jó, egyik kisgyereket megöltem. Az a jó, hogy itt ebben a játékmódban lehet használni a láthatatlanságot. Jumbugot kapok. Nyugi, kácsokkal lehozom. Oly, Kéne. ott van! Persze, de... Ketten vagytok. Jaj, de jó! És ott is van... kösz! Sorry. Megadod? Hát tényleg lehozom. Az a baj, még 0 csapat esett ki. Nyugi közép. Ott is van. Jaj, és lehozza, hallod? Ez easy, easy, easy. Easy, easy. Én meg is kaptam a nevemet ott, amikor leestem. Na. Ez olyan, mint a sima Team Lobdes. Most ugyanazt
azt kell, ha ott le tudtok hozni, itt is le tudjuk. Hát a Team Blockban a legjobbak voltunk. Na, én Crash versenyt tartok. Az előzőben legalább, hogy az előzőben legalább, hogy valamit csináltam. Szép. Széppantyús, jössz. Jézusom! Na, az a hollókezű Edward. Na, eddig 3-4 clutch. Újra élesztettem. Hát de mit csinál? 5 clutch. Ajaj. Ups. Akarod színen? De mi? Ups. Isten Zolán, mondtam, hogy clutch volt, de még nem értem. Halló, kezű Edward, mit csinálsz? Ajaj, hát jó, hát végünk. Jó! Az hitted. Mit csinálsz? De figyelj, szedjél már ugye ez egy NPC. De szedjél már fel! Jó, kösz. Hát ez a hollókezű Edward. Ez tudod, így felbagolna. Ő egy hülye? Én azt mondom, hogy endless. Mi? Ne csak endless. De azt mondom, hogy endless, azért mondom azt, hogy endless, mert ott nincsenek hülyék. Hát is igaz? Úti kis nigák. Azok most vették ki a legablóktest. Úristen. Hogy voltak ilyen az rossz? Na, az én csinálom a party. Party. Még nem tudom. Endless. Hát ez a legjobb amúgy. A legabéd után. Aki csodálkozna, hogy nekem miért van ilyen kevés koronám, annak mondom, hogy azért, mert én ilyen blockdash player vagyok. Hát mint én. Én is az vagyok. Hát igen, az vagyok. De normálisan nem tudjuk elvinni. Hát elvihetjük. Wave 125-ig, hogy megdöntsük a rekordot. Hát igen. Mi még ilyen kis nubok vagyunk, és 125 a rekordunk. 124 a rekordunk, és 125 kell, hogy megdöntsük. Jó van, de mi kis nubok vagyunk. Az ki nem illik, az ki nem az illik a rankommal együtt. Na! Aj. Bug! De miért nem bug? Miért nem tudsz bebugolni? És Bálint Clutchnak jó lett volna. De miért? De normálisan. Ja, normálisan én azt tettem hülyén. Na mindegy, akkor most csináljuk normálba. Nem tudom még mennyi kört fogunk így, mennyi kör lesz még ebbe a videóba. Szerintem még játszok egyet, azt cső. Ezután még egyet? Azt utána már cső. Egy koronát szerezni kéne még, nem? Hát jó van, de azt amúgy is én szerzem, nem te. Úgy értem, hogy fan favorite-be. De nem kell fan favorite-be korona, és amúgy meg ott nem is tudsz koronát szerezni. De, ha megnyered a 3 Team Blockdash-t, akkor kapsz egy koronát. Hát, akkor menjünk simát. Sima game-et. De csak az egyikünk kap koronát. Hát azt... Akkor az a jobb.
addig több évig vittük el. Micsoda? De még nem volt boxod, addig több évig elvittük. Ugi dupla. De mondjuk én ilyet is visszaplácsolok. Easy, easy! Azt, amilyen front flippeket toltam. Azt mondja front flippeket, vagy mi? Nyugi, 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 nyugi. De azt a V69-et döntsük már meg! Dönjünk sima game. Oh no. De olyan a teamet menjünk, amiben mindketten tudunk koronát szerezni. De az a szar. De miért? Anyád. Oni, Oni. Oninator.hu, Oninator.hu, Oninator.hu. Amúgy itt jó mellett ezért tubok vannak, és ezért be tudunk jutni. Kurva száját ennek a fasznak. Ez a kapibarázik mit csinál? Nyugi? Nem jó! Hát tudom. Ott is van, első hely. Az a gyerek az mi volt? Úristen, nem fogok beérni, tehát Noki vagyok. Úristen.
Jó, ez az! Na most itt azért voltam egy kicsikét nem beszéltem, mivel nagyon koncentráltam. Hát igazából nem, mert a szülők bejöttek, mindegy. Na tehát ez a videó ez most ennyi volt. Sziasztok, én Mark voltam. Hello! Sziasztok!